Sziasztok, 63 vagyok, és ez itt a Far Cry szörnyes videó, avagy hogyan nyírjuk ki a szörnyeket. Kezdjük is. Na, ott fel is kapta embert. Nem baj, ha ti nem láttátok, tudom, nagyon sötét kicsit. Na de. Ugye ilyenek itt a szörnyek. Így néznek ki. Jó, rondák. Meg ugye erősek ám nagyon. És akkor itt ezek a tudósok csinálják őket. De őt is megölték, ahogy látom. És itt töltsünk, mielőtt kimegyünk, mert itt aztán nem, hogy az emberek a szörnyeket ölnének, még minket ölnek. Majd. Szerintem majd jönni is fognak autóval. Egy ilyet beléjük lövök. Ezen a fegyveren is töltök egyet, mert igazából én a szörnyek megölésére ezt a fegyvert ajánlom. Nem tudom, nekem ezzel azért elég könnyedén le tudom őket győzni. Na most aztán itt kéne jönniük a szörnyeknek. Két szörnynek. Nem tudom, hol tűntek. Na mindegy. Na, és így működik a... De akkor most nem fogunk szörnyeket ölni, úgy látom. Fegyverrel. Ha lesz, akkor megpróbálok. Na, ott jönnek, jönnek itt a szörnyek. Azért sokat beléjük kell lőni, mert erősek ám. Most megmutassam, hogy hogyan szoktam én megölni. Jól van. Ide megyünk ezzel, becélzod, és meg is van holva. Én tényleg ezt a fegyvert ajánlom, mert ezzel elég könnyedén megöljük őket. De nem akarok beleszólni, de ti tudjátok. Na. Lenne hozzátok egy kérdésem, hogy folytassam-e a végigjátszást, vagy inkább tegyek fel simán csak videókat, valamelyik játékról, ajánljatok játékokat, vagy folytassam a végigjátszást, vagy inkább csináljak egy másik játékról végigjátszást. Na, melyiket csináljam? Ezek a kérdések. És igazából itt most nem akartam végigvinni a pályát, csak meg szerettem volna mutatni, hogy szörnyeket végül is. Na, mi menjünk vissza, még hátra találunk. Mert aztán vannak. Ugye itt van az első szint, ahol találkozunk szörnyekkel. Ott van a... Kiszállok, most úgy fogom őket ölni. De azok is lőnek engem, ezek a... Hallatok. Hát, úgy érzem, most nem lesz olyan bőséges szörnyvadászatunk, inkább embervadászat. De se baj. Menjünk fel létrán, innen talán majd többet fogunk látni. Az emberek ellen is jó ez a fegyver. Ott szörny. Most honnan? Ja, ott van a. Ott van a. Ott a szörny.
Hát, igazából ennyit szerettem volna mondani. Hát akkor és ezt a fegyvert használjátok, megfogadjátok a tanácsomat, és akkor ezzel sokkal könnyebb lesz. Meglátjátok. Na végülis ennyi volt a szörnyes rész bemutatója. Sziasztok!